Felkészültetek, figyelem, tehát én, mindenki jó hangosan a nevét, bátrabban egy picit, még egyszer, én, fogadom, hogy mindig megosztom veled az alomszélét, soha nem fogok elszaladni egy kígyóborkától, mindig lereszelem a karmaimat, és mindig hagylak téged fognivaló után kutatni a kanapé mögött. Köszönöm szépen. A vőlegény kandúroktól szeretném azt kérni, hogy amikor kimondom azt, hogy én, akkor jó hangosan mondjátok a neveteket, és nézzetek a párotok szemébe, úgy mondjátok majd a fogadalmokat. Én fogadom, hogy mindig megosztom veled a friss tonhalat, vagy a szárnyas válogatást. Mindig megfelelően használom az almot. És mindig megengedem neked, hogy tehedd meg az utolsó jutalomfalatot soha. Azaz, a tiéd legyen az utolsó szó. Most pedig egy macskapuszival hivatalosan is összekötjük ezt a két citrást. Tibet, hagyd lássam, csókot mindenkitől! Nagyon jó, csattanjanak azok a csókok, kérem szépen. Hát mostantól a Macska Univerzum nevében rám ruházott hatalomnál fogva kijelentem, hogy ti, akik itt megjelentetek, elválaszthatatlan társak lesztek 9 életen keresztül. Remélem, hogy jól meggondoltátok. Ez az aprós betűben volt. Ugye igen? Most, amikor pedig ezek a kedves macskák hát összelettek dorombolva, örvendezzük együtt, és lássuk, hogy hogyan követik egymást ezen a kis pihentető, bundás úton, amit ugye életnek nevezünk. Gratulálunk, és nagyon sok boldog cica éveket kívánunk nektek, egy nagy tapsot kérnék szépen mindenkitől.